Szép számban vágytak a kikapcsolódásra falulakosai Atalában, az önkormányzat által szervezett nyár és tittér zenekoncert iránt ugyanis nagy volt az érdeklődés. Tehát próbáltunk a település lakóinak egy rendezvénysorozattal kedveskedni augusztus-szeptember hónapban, és úgy gondoltuk, és úgy is hallottuk a részükről, hogy igény mutatkozna arra, hogy egy térzenével bővítsük ezt a programsorozatot. Így a mai nap erre is sort kerítettünk, azt gondolom, hogy egy fantasztikus csapat jött el hozzánk. Szeretnénk ebből igazából hagyományt teremteni, hogy legalább 2-3 havi jelleggel tudjunk egy-egy ilyen együttest fogadni a településünkön. Azt gondolom, hogy azok, akik kijöttek a mai térzene délutára, mindenképpen kellemes szórakozásban lesz részük, de hát ez látszik az arcokon is, azt hiszem, hogy mindenki nagyon-nagyon jól érzi magát. A talpalávalót a fiatal zenészekből álló Smooth Criminals Band húzta. Ismert popzenei slágereket adtak elő a közönségnek, még a 90-es években is visszarepítették őket. Hát elég fiatalok vagyunk, a zenekar átlag életkora az ilyen 19-20 éves korosztály. A zenei palettánk az mind a 90-es évektől egészen a mai slágerekig terjed, leginkább a popzenét játsszuk. Ezek vannak meghangszerelve fúvós hangszerekre. A zenekarban most jelenleg 9 tag van. Ezek van kisebb-nagyobb váltásokkal cserélődnek, azonban van egy állandó része a zenekarnak, akikre mindig lehet számítani, úgyhogy nagyjából 9-10 fővel mozgunk a koncerteken. Az általuk játszott zenéket kreatívan, egyedi stílusban próbálják előadni. A zenekar idén decemberben ünnepli 3 éves fennállását. 2018 végén egy szerenád alkalmával jött létre az együttes. Elmentünk Pécsre, ott egy lánynak megtörtént a szerenád. A szerelem nem volt valami hosszú életű, viszont a zenekar annál tovább bírta, és mind a mai napig egyre több fellépést kapunk, és meghívást. Volt a zenekar már Németországba is turnézni, illetve itt a Dél-Dunántúlt körbejártuk már, mindenhova hívnak bennünket. A rendezvénysorozat a következő napon egy jótékonysági bállal folytatódott az Atala Községért Közalapítvány szervezésében. A mulatságra minden jegy elkelt, sőt, sok önzetlen vállalkozó civil személy járult hozzá a bál sikeréhez, a tombola felajánlásaikkal. Még nem tartottunk bált az alapítvány nevében, de szerettünk volna ezzel is egy kicsit a bevételünket megnövelni, mert ugye mi az 1%-ból élünk, úgymond, meg az adományokból, és gondoltuk, hogy egy ilyen jótékonysági bállal a bevételünket egy kicsit meg tudjuk növelni. A mai napon vettek jegyet azok, akik megjelennek itt és jól akarják magukat érezni, valamint nagyon sokan vettek támogatói jegyet, hogy nem tudnak eljönni, de ezzel is támogatnak, és hát rengetegen adtak tombolatájnak felajánlásokat, amit majd aztán szeretnénk mindenkinek megköszönni. A civil szervezet fontos szerepet játszik a falu életében. Az Atala Községért Alapítvány igazából amiért létre lett hozva, azért, hogy a faluban élő embereknek, gyerekeknek főleg tudjunk segíteni. Igazából az iskolát, óvodát szoktuk támogatni. Játékokat vettünk már az iskolának is, óvodának is. Reméljük, hogy most, hogy indul az iskola, őket is tudjuk még. Minden évben kiírunk egy ösztöndíj pályázatot az általános iskolás és középiskolás gyerekeknek. Az idén is osztottuk, 16 jelentkezőből 11 tanulónak tudtunk 11 évfolyamon kiadni egy bizonyos összeget. Valamint hát a faluban létrehozott rendezvények, falunnap, idősek napja, gyereknap, akár a résztvételünkkel, akár az alapítvány pénzben is támogatja a rendezvényeket.